Második felvonás. Ó! Ott még rá sem mentem igazából. Jobban. Legalább egy 2 centit hadd húzzon. Nagyon szépen YouTube-ra. Jaj! Jó van! Figyelj meg, hogy figyelj a 2 percenként. 45 másodpercre csináljuk. De neked nem volt ilyen... Pontosan, mert nézem, hogy Anyás. De meg sem, Gábor. Ilyen tévátításban meg cigit, nem? elég gyenge. Terráj. Jaj, ott van, jó fáj. Tudjátok, hogy söptű nekem ezt a végén. Jó, még ott vissza nagyon. És még satírozva is lesz. Ez nem a csík. Ez nem lesz. Mondom nektek, barátom. Ez egy svájcari sárkány lesz. Vagy a nekem ámfők. Kiesett. Ne rényezgess, hogy kiesik. Mi esik ki? Hát az, hogy kiesett egy darabot, azt alá. Jó. Jó, azért megint írtuk. 25 másodpercet intenzíven tetováltunk. Ne figyelj oda, koncentrálj másra. Nekem is fájt ugyanígy. Még mennek 6-osra. Nem is volt jött össze. Ott nagyon fáj, basz meg. Ezt mondja nekem, hogy fáj. Ugyanott van a Balázsnak is. Nagyon Nagyon-nagyon letettük azt az oldalt. Nagyon.